Krishna Nam Hari Bhole Keno Hare Krishna Nam Hari Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram. Kirtaniya Sadhari. This then becomes the tipping point. You can always chant. Mondtuk, hogy itt van a billenőpont, mindig énekelhetsz. The mantra ideally should just be going non-stop in our minds. A mantrának ideális esetben folyamatosan zengenie kellene az elménkben. Anyway, it's not so easy. Nem olyan könnyű. It's not as easy as having just a constant loop. Nem olyan könnyű, mint egy hangszalagot állítani folyamatosra. Kirtaniya Sadhari. So here Lord Chaitanya says it's possible. Itt az Úr Chaitanya azt mondja, hogy ez lehetséges. Because this is what Manmanabhava means. I always think of me, with Krishna saying, if we're thinking, hearing Krishna's name, we're thinking of Krishna. Ezt jelenti a Manmanabhava, hogyha a Krishna nevére gondolunk, akkor Krishnára gondolunk. Kirtaniya Sada. One of the extraordinary abilities of the mind Az elmének az egyik rendkívüli képessége az, is that it's non-stop. hogy non-stop. It's like one of these closed loop cassettes or one of these machines that's constantly playing the same thing. Olyan, mint ezek a technológiák, amik folyamatosan játsszák le ugyanazt. When Krishna says, always think of me, he's not saying something impossible. Amikor Krishna azt mondja, hogy gondolj mindig rám, akkor nem egy lehetetlen dolgot kér. But Krishna doesn't say impossible things. He says things that are possible. Nem lehetetlen dolgokat mond, hanem lehetséges dolgokat. So it is possible to think of Krishna 24 hours a day. Tehát lehet a nap 24 órájában Krishnára gondolni. Now the easiest way of thinking of Krishna, or the way in which thinking of Krishna manifests, is by hearing the holy name. A legkönnyebb módja, ahogy tudunk mindig Krishnára gondolni, ahogy ő megnyilvánítja ezt, az, hogyha mindig halljuk a szent nevet. So this is one of our rules of thumb. It's one of the basic principles of Krishna consciousness. Ez a Krisna-tudat egyik alapelve. Is that meditation cannot be done in this day and age. Hogy ebben a korban nem lehet meditálni. Independent of the holy name. A szent névtől függetlenül. And it is the holy name that enables meditation. És a szent név az, ami lehetővé teszi a meditációt. Without chanting, you cannot meditate. Éneklés nélkül nem tudsz meditálni. So meditation is a waste of time. You never succeed. Tehát a meditálás az egy időpazarlás amúgy. Maybe you can meditate on an orange, on a lamp, but significant meditation along the lines of Srímad Bhágavatam is only possible as a consequence of the mercy of the holy name. Tehát meditálhatsz egy narancson, vagy egy lámpán, de a Srímad Bhágavatam leírása szerint a meditáció az csak a szent név kegyéből lehetséges. The holy name is the emperor. A szent név az uralkodó, a Nam császár. Sankirtan is the emperor. Parambhajate Shri Krishna Sankirtanam. A Náma Sankirtan a császár, Parambhajate Shri Krishna Sankirtanam. And all other devotional arts, devotional practices are subordinate. És minden más odaadó művészet vagy gyakorlat az alárendeltje. And fruitful only with Nam Sankirtan. És csak akkor hoz gyümölcsöt, hogyha van Náma Sankirtan is. Bhakti only gives its fruit in relationship to Nam Sankirtan. Tehát a bhakti csak a Náma Sankirtannal kapcsolatosan hoz gyümölcsöt. Therefore, if we can actually do this Kirtaniya Sadhari, it becomes a very good sign. Hogyha tényleg tudjuk csinálni ezt a Kirtaniya Sadharit, ez egy nagyon jó jel. And we see sometimes it happens. És látjuk, hogy néha történik. Maybe we've had Janmashtami festival, Radhastami festival, sometimes, from 7 in the morning till 1 or 2 in the morning. Next day, we're chanting. Van, amikor van Janmashtami fesztivál, Radhastami fesztivál, más alkalom, amikor reggel 7-től hajnal 2-ig éneklünk. And after we've been chanting for 10 hours, 12 hours, 16 hours, finally the mind gives in.
És amikor már 10, 12, 16 órája éneklünk, akkor végül az elme megadja magát. And you just go home chanting. És akkor csak hazamegyünk énekelve. And you lie down chanting. És lefekszünk úgy, hogy éneklünk. You may wake up chanting. És lehet, hogy úgy ébredünk, hogy éneklünk. Problem is, it wears off. A probléma az az, hogy aztán elkopik. So, kirtaniya sadahari. That is ultimately what we want to be doing, always chanting. Tehát ez, amit végső soron csinálni akarunk, mindig énekelni. Then we know we have Krishna's shelter. És akkor tudjuk, hogy megvan nekünk Krishna menedéke. So, continuous chanting, it means obviously attentive chanting. Tehát az állandó éneklés, ez nyilván azt jelenti, hogy figyelmes éneklés. This chanting means rupa yuktanam. Ez a fajta éneklés azt jelenti, hogy rupa yuktanam. It is inoffensive. Amikor nem követünk el sértést. And it's really free from obstruction. És ez igazából mentes az akadályoktól. Maybe the results of past offenses, they're problematic. Lehet, hogy a múltban elkövetett sértések okoznak problémát. But it is actually easy. De igazából könnyű. It's effortless. Erőfeszítéstől mentes. So when we come to verse 4, it becomes increasingly progressive. Amikor eljutunk a 4. versig, akkor ez egyre fejlődőbb. Here it becomes easy. It means that you put in an effort and it responds to the same effort that you put in. Itt a könnyű az azt jelenti, hogy reagál arra az erőfeszítésre, amit befektetsz. When we come to verse 4, because here now we're talking about the stage of nishta, and we come to the stage of ruchi, then the more you chant, the easier it gets. Itt ugye a nista szintről beszélünk, és aztán amikor a 4. versnél elérjük a rucsit, akkor minél többet énekelsz, annál jobb. In fact, it's not an issue of easy or hard, because it becomes more and more relishing. Ott már nem arról van szó, hogy könnyű vagy nehéz, hanem egyre ízletesebb. And that's where this kind of chanting leads us, to the stage of ruchi. És ez a fajta éneklés ide vezet, a rucsihoz. And of course, Kirtaniya Shadahari, now we really have, in one sense, the qualification to awaken bhava. És ezzel az állandó énekléssel most már a rendelkezésünkre áll a képesítés, hogy elérjük a bhávát. Just in the sense, qualification in the sense that now chanting is no longer just a struggle, it now becomes a constructive exercise. Képesítés olyan szempontból, hogy a Szentnév éneklése most már nem egy küzdelem, hanem egy konstruktív gyakorlat. I'm not fighting against bad habits. Nem harcolok a rossz szokásokkal. I'm not fighting against my mind. Nem harcolok az elmémmel. But rather it's moving very easily forward. Hanem nagyon könnyen haladok előre. So, and it actually, this kirtan begins to awaken love of Krishna. És ez a kirtan kezdi felébreszteni a Krishna iránti szeretetet. Well, love of Krishna is always there. A Krishna iránti szeretet mindig ott van. And even with the slightest devotional activity, it has some presence. És még a legkisebb odaadó cselekedet végzésével is valamennyire jelen van. Fire is in wood. A tűz benne rejlik a fában. But there's a difference between when it's burning and when it's not burning. De különbség van a között, amikor ég, és amikor nem ég. So, similarly, this kirtan, this tipping point that's taking place, it becomes a very significant and dynamic kirtan. Hasonló módon a kirtan ezen a billenési ponton egy nagyon dinamikus kirtan lesz. And the dynamism of that kirtan starts to actually invoke the manifestation of Krishna's Shuddha Bhakti, pure devotion. És ez a kirtannak a dinamikája azt jelenti, hogy elkezdi felébreszteni ezt a Shuddha Bhaktit, a tiszta odaadást Krishna iránt. And actually this Shuddha Sattva, this internal potency, starts to be really felt. És ezt a Shuddha Sattvát, ezt a belső energiát egyre jobban lehet érezni. There's fire and wood, but you touch the wood, you don't feel any heat. A tűz benne van a fában, de ha megérinted a fát, nem érzed a hőt. Now here you actually start to feel the heat. Itt most elkezded valóban érezni a hőt. Trinadapi Sunichena is about the tipping point,
Here the tipping has already taken place. Hogyha a Trináda Pisszú Nicsén a billenési pont, akkor itt már elbillent a mérleg. And what really takes place is that these material desires are gone. Az történik, hogy ezek az anyagi vágyak eltűntek. When Lord Chaitanya says, Nadanam, Najanam, Nasundarim, Kavitamba, he said, I don't have these. Amikor az Úr Chaitanya ezeket a szavakat mondja, akkor azt mondja, hogy nekem már ez nincs. This is the stage of shiksha, this is the stage of chanting, when a devotee has no material desires. A siksának, az éneklésnek az a szintje, amikor a baktának már nincsenek anyagi vágyai. The Kirtaniya Sadahari, the process of devotional service has actually burned up those material desires. Az éneklés és az odaadó szolgálat folyamata elégette ezeket a vágyakat. Now it's true that the stage of, when we're talking about ruchi, it also has degrees of intensity and development. Igaz, hogy amikor a rucsiról beszélünk, akkor annak a fejlődésének, az intenzitásának is van más-más mértéke. And in the very beginning, there may be traces of these elements still present. És eleinte lehetnek ott ennek az elemei még. But until these things go, our spiritual identity does not manifest. De amíg el nem tűnnek ezek, addig a lelki identitásunk nem tud megnyilvánulni. So we may say we are Nitya Krishna Das. Mondhatjuk azt, hogy én Nitya Krishna Das vagyok. And well, it's not that we may say it, we do say it. Nem, hogy mondhatjuk, hát mondjuk. But nonetheless, despite the fact that we know that we're servants of Krishna, we cannot realize that we're servants of Krishna as long as these material desires are in the way. De lehet, hogy tudjuk, hogy Krishna szolgái vagyunk, de nem tudjuk megvalósítani azt, hogy Krishna szolgái vagyunk, amíg ezek a vágyak az utunkba állnak. You cannot really taste the chanting of the holy name. Nem tudod igazából megízlelni a szent név éneklését. Maybe occasionally. Lehet, hogy alkalmanként meg tudod. To a certain degree. Valamilyen mértékben. But Kirtaniya Sadahari, it cannot take place as long as these are there. De ez a Kirtaniya Sadahari nem tud történni, ameddig ezek a dolgok ott vannak még. So na means pure chanting. Nadanam, najanam means this is now pure chanting. Tehát ez a na, ez azt jelenti, hogy most itt a tiszta éneklésről van szó. We're not just talking about offenseless chanting. Nem csak sértés nélküli éneklésről. We're talking about chanting purely. Nem a tiszta éneklésről. So offenseless means that one's not committing offense, but desires are still present. Sértés nélküli azt jelenti, hogy az ember már nem követel sértéseket, de még ott vannak a vágyak. Now desires are gone. Itt pedig már eltűntek a vágyak. Especially when this becomes very rich, the stage of ruchi. Főleg amikor a ruchi szintje nagyon gazdag. Anya abhilasita, that even though we have anya abhilas, we don't want those anya abhilas. Hogy még hogyha van is más vágyunk, nem akarjuk ezeket a más vágyakat. So even though desires are present with us, but sincerity means that I'm struggling against these things somehow or another to get rid of them. Habár vannak más vágyaink, de az őszinteség azt jelenti, hogy küzdünk ellenük, fel akarjuk adni őket. And it's tough. És nehéz. It's not easy for residents of Kali Yuga. Nem könnyű a Kali Yuga lakóinak. So anya abhilasita sunyam. But then there's another type of pure devotional service. De van egy másik fajta tiszta odaadó szolgálat is. And that's pure devotion in the sense that it's a devotee's desire, is that you desire to be pure devotee is in itself pure devotion. Amikor valaki vágyik arra, hogy tiszta odaadást végezzen, az önmagában tiszta odaadás. This is a different type of pure devotion. Ez itt egy másfajta tiszta odaadás. This is anya abhilasita shunyam. It's shunya. Ez itt It's tényleg not there shunya. they're not there anymore. Nincsenek már ott ezek a vágyak. So therefore actually devotional service really becomes pure. It's not contaminated, it's not a struggle. We're not being corrupted by pride and anger and greed and who knows what. Ezért ez már tényleg tiszta odaadó szolgálat, ahol már nem ront el bennünket a büszkeség, az irigység, ezek a tulajdonságok. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare,
Hare Ram, Ram Ram, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram.